Nos, kedves nézőink, bízunk benne, hogy hasonló fergeteges hangulattal találkozhatnak majd a Líceum udvarán a 10 éves évforduló alkalmából rendezett Nemzetközi Egyetemi Néptánc Fesztiválon is, amelyhez jó szórakozást kívánunk innen is. Van egy másik jeles esemény, amiben jelentősen benne van főiskolánk. Hát, mint tudják önök is, Gárdonyi és Bródi évet ünnepelünk, tartunk. Ennek a témának pedig az állandó vendége stúdiónkban dr. Kusper Judit főiskolai docens az irodalom tanszékünkről. Köszöntöm a stúdióba. Köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat. Fél időben tartunk lassan, ha jól nézzük az eseményeket. Milyen volt ennek az elképzelésnek egyáltalán a fogadtatása? Hogyan viszonyultak a befogadók hozzá? Azt hiszem, elmondhatjuk, hogy rendkívül pozitív volt a fogadtatása. A Gárdonyi Bródi évnek februárban indítottuk útjára itt a főiskolán a rendezvénysorozatunkat. Egy megnyitó programmal, ahol rögtön egy kiállítást is rendeztünk. Itt a gyerekek Gárdonyi Géza meséihez készítettek illusztrációkat, alsótagozatos diákok. Ezen a napon útjára indítottuk a nagykönyvet, ami azóta is a Titel Pál Könyvtár és Média Centrum Magyar Irodalomtudományi Szakrészlegében található. Itt bárki bejegyzést készíthet, bármilyen Gárdonyihoz kapcsolódó élményét följegyezheti, és megtekintheti azt is, amit a többiek írtak. Láthatják, mi születtek idáig? Nagyon érdekes bejegyzések, valóban laikusok, irodalmárok, írók, szerkesztők, kisgyerekek írták bele élményeiket. Azt hiszem, tanulságos mindannyiunk számára. Ez is volt a célja tulajdonképpen ennek a nagykönyvnek, megtudni, mi az, ami Gárdonyival kapcsolatban az emberekhez köthető, az emberekben él. Egészen a kicsiktől a legnagyobb, a nagyokig. Azt hiszem, mondhatjuk azt, hogy sikeres volt a nagykönyv. Kik a fogékonyabbak? Gyerekeket érintett meg jobban? Vagy olvasnak még azért a felnőttek is? Mert itt mindig vita van, hogy hol állunk mi az olvasottsági lelkesedési statisztikán. Azt hiszem, jól állunk, viszont most elsősorban gyerekeket érintett meg. Hallgatóink is írtak bele, de a vendéggyerekek is, akik a programjainkra látogattak, szintén ott hagyták kezük nyomát ebben a könyvben. Hiszen nyilván nem titok az sem, hogy maga a Gárdonyi Bródi emlékév is egyrészt olvasás népszerűsítő céllal jött létre. Az olvasás népszerűsítést pedig nem árt a legkisebbeknél kezdeni, és így haladunk fokozatosan, addig, amíg majd eljutunk a nagyokig, az igazán vájt fülűekig, az irodalmárokig. Miket hozott a felszínre a sorozat? Milyen érdekességek merültek fel újdonságként? Mindannyiunk számára meglepő volt, hogy nem csak a hivatásos irodalmárok, hanem a hétköznapi emberek is mennyire szeretik Gárdonyit, mennyire ismerik Gárdonyit, és ami a legfontosabb, hogy nem csak az egri csillagokat. Hiszen érdemes bemutatnunk, hogy Gárdonyi nem egy könyvű szerző. Mellette számos nagyszerű alkotással ismerkedhetünk meg, és hadd említsem meg újra, természetesen nem csak Gárdonyit, hanem Bródit is ünnepeljük. Bródi művei talán kevésbé ismertek az olvasók számára, de elindult valami, és azt hiszem nagyon pozitív irányba indultunk el. Különösen inkább már a felnőttek, főiskolások, egyetemisták azok, akik Bródi műveihez nyúltak. Több pályázat is érkezett már, amely Bródi műveit elemzi. Igen, érdekes dolgok merülhetnek föl ezekben. Új felfedezésekről is beszélhetünk? Igen, így van, bár a tanulmányíró pályázat eredményhirdetése csak szeptemberben lesz, úgyhogy a nagy titkokat majd ott fogjuk elárulni, de Gárdonyival kapcsolatban immár két kerekasztal konferencián túl vagyunk. Az egyiket rögtön a megnyitó napján tartottuk, ez a kultuszról és a kanonizációról szólt. Maga a kultusz nagyon sok szállal kötődik a városhoz is, és nagyon sok szállal kötődik az emlékezethez is, akár kötődik az általános iskolai oktatáshoz is, mondhatjuk mindennapjainkhoz is. És ebből egy nagyszerű beszélgetés lett, öt előadóval hozzászólhatott a közönség is, illetve szintén egy kerekasztal konferenciát tartottunk a történelmi regényről, ami napjainkban mondhatjuk azt, hogy reneszánszát éli, csak egy kicsit más jellegűek ezek a mai történelmi regények, mint
akár a 19. század végi, 20. század elejé történelmi regények. Ezt boncolgattuk, mi lehet az oka annak, hogy újra népszerű a történelmi regény, illetve miért lehetett népszerű jó 100 évvel ezelőtt a történelmi regény. Ha visszagondol az eddig történt eseményekre, önnek mi adta a legtöbb élmény? Mi volt a legkedvesebb a számára, amire azt mondta, hogy hát ezért bizony érdemes volt belevágni ebbe a sok munkával járó, de nagyon szép feladatba? Nyilván irodalmárként a konferenciák is közel állnak a szívemhez, de azt hiszem a legnagyobb eredményünk az, hogy az általános iskolás gyerekeket meg tudtuk mozgatni. Éppen a múlt héten, május 23-án rendeztük meg a mesenapot a líceumban, ahol szintén több kiállításnak a megnyitóját is tartottuk. Számos pályázat érkezett be, az Én Egri Csillagaim albumkészítő pályázatra és az Én Hősöm rajzpályázatra, majdnem 100 rajz érkezett, ezekből kiállítást láthatunk még ezen a héten a líceum első emeleti folyosóján, illetve az albumokat átvittük az irodalomkönyvtárba, itt egész nyáron megtekinthetők lesznek. Tehát egyrészt azért volt fontos számunkra ez, mert a gyerekek, ha eddig nem ismerték meg Gárdonyit, megismerték Gárdonyit, nem csak az Egri Csillagokat, meséit, novelláit, más regényeit is forgatták, ez látszott az elkészített munkáikon, illetve a hős fogalmat is újra értelmezték, sajátosan értelmezték, metaforaként értelmezték, szintén nagyon sokat elárult nekünk is, illetve nyilván a kiállítás minden nézőjének, arról, hogy a mai általános iskolások mit gondolnak a hősről, egy hősről, hogyan képzelik el. Gárdonyi évről és Bródy évről beszélünk, mi pedig fél évnél tartunk. Mi van még előttünk, mit várható? Hát bizony még vannak rendezvényeink. Júniusban egy olvasás népszerűsítő programmal fogunk kedveskedni, elsősorban az egrieknek. Bródy Sándor Rembrandt című művét fogjuk felolvasni. A főiskola B épülete előtt lévő nagykönyvszobornál tervezzük mindezt. Illetve talán az év egyik legnagyobb eseménye lesz, szeptemberben 26-27-28-án egy nemzetközi Gárdonyi Bródy konferencia, amelyre már több akadémikus is jelentkezett, előadást fognak tartani ők is, illetve természetesen rajtuk kívül még számos irodalmár, tudós, nyelvész, stiliszta, tehát igen színes a paletta. Ezen kívül még két kisebb programunk lesz, szintén egy olvasás népszerűsítő program, ahol Gárdonyi Ida regényét fogjuk olvasni októberben, illetve novemberben lesz még egy kerekasztal konferenciánk a kisregényekről és a novellákról. Tehát van még mire odafigyelnünk bőven. Van bőven, igen. Hát reméljük, hogy az is, azt a részt is hasonló érdeklődés kíséri majd, vagy még több, mint az itt, az eddigiekben lezajlottakat, és hát egy kicsikét többet fognak olvasni majd a gyerekek is, és ahhoz, hogy a fantáziájuk gazdagodjon, ahhoz bizony ilyen rendezvények is kellenek. Bízunk benne, én úgy láttam, hogy mindez már megtapasztalható volt az eddigi pályázatokban is, és hadd emeljem ki újra az albumkészítő pályázat díjazottait. Ezt a 7 albumot, amit láthatunk a könyvtárban, érdemes lapozgatni. Ugyanis a gyerekek magáról az egri csillagokról, egerről, egyáltalán a csillagfogalomról olyan gondolatokat gyűjtöttek össze, amit azt hiszem minden PR szakember megirigyelhet. Javaslom, hogy a város vezetői, akár főiskolánk vezetői is nézzék meg ezeket, sok ötletet kapunk, és valóban népszerűsítik mind az irodalmat, mind Gárdonyit, de egyáltalán az olvasást is ezek az albumok, sőt, tegyük hozzá még Egert is. Köszönjük szépen az ajánlatot, és hát kívánjuk, hogy éljenek vele a nézők majd. Köszönöm, hogy befáradt a stúdióba, meghívást. És hát kívánjuk, hogy legyen sikeres a második fél évi rendezvény is. És most mi a nézőkkel egy kicsit témát váltunk a művészet oldaláról, az irodalom, az elvontabb tudományok oldaláról. Ne hagyjuk ki a sportot sem a beszámolónkból, mai műsorunkból, hiszen ott is van mire büszkének lenni. Hát ugye NB1-be jutott a női kézilabda csapat a főiskolának, és hát az sem mindegy, hogy az utánpótlás is igencsak sikeres a gyakorló iskolánkban. Vizes Lajos tanárúrral beszélgettünk egy kétnapos torna kapcsán, amit hát megnyert a csapat, és hát bizony az élen végzett az Eszterházi gyakorló iskola női csapata. Van tehát utánpótlás, és nézzük meg a kézisek világát.